Sziasztok! Nem is olyan rég a csatornán megnéztünk pár ilyemet, és már akkor megfogalmazódott bennem a gondolat, hogy azért onnan a belépő szintről még egy-kettő ilyemet meg lehetne nézni. Ez következik most, 2 darab ilyemet fogunk megnézni, az egyik a KZ Castor Pro lesz, a másik pedig a Tangzu Wanner SG2 Red Lion Edition, szóval ez a 2 ilyen következik. A 2 dobozt egymás mellé téve már első ránézésre is jól látszik a különbség. A KZ Castor Pro Bass egy kifejezetten apró csomagolásban érkezik, ami inkább csak a minimális szükséges védelmet biztosítja a terméknek. Ezzel szemben a Tangzu Wanner SG2 Red Lion Edition egy jóval nagyobb, igényesebb és látványosabb dobozt kapott. Nézzük meg közelebbről, hogy pontosan mit rejt a 2 csomag. Kezdjük a KZ modelljével. A kisméretű doboz tetején magának a Castornak a rajza látható. A csomagolást felnyitva először egy átlátszó műanyag fedél fogad, amely az alatta elhelyezett fülhallgatót védi majd. A doboz tartalma meglehetősen egyszerű, a 2 IM, egy kábel, 3 pár gumiharang, amelyek közül egy gyárilag már a fülhallgatón található, egy apró tű, valamint egy használati útmutató lesz majd a még. Ez utóbbira még a videó későbbi részére visszatérünk, mert lesz jelentősége. A mellékelt kábel számomra teljesen átlagos benyomást keltett. Nem különösebben puha és nem ad prémium érzetet, de a feladatát gond nélkül ellátja, használat közben nem volt vele problémám. Ha valaki később szeretne rajta fejleszteni, a cserélhető csatlakozóknak köszönhetően erre könnyen van lehetőség. Én a mikrofonnal szerelt verziót rendeltem, így ez is megtalálható rajta. A jack itt derékszögű kialakítást kapott. Most a KZ Castor Pro mikrofonjának a hangját halljátok, hát olyan nagyon sokra nem számítok, mégis az egész termék csak ugye kb. 6000 forintba kerül, szóval abból a mikrofon rész nem lehetett olyan hatalmas költség. Szóval ilyen a hangja. Valószínűleg tartom, hogyha ezt a mikrofont közelebb emelem a számhoz, akkor a minősége egy fokkal jobb lesz, jobban hallható lesz. Várhatóan én is majd utólag fogom visszahallgatni. Gondolom én ez a mikrofon arra alkalmas lesz, hogy mondjuk egy telefonbeszélgetést röviden lebonyolítsunk, de természetesen aki jobb hangminőségre vágyik, annak értem szerint egy jobb mikrofonba kell majd befektetnie. A mellékelt 3 pár különböző méretű gumiharang számomra inkább átlagos benyomást keltettek. A felrakásuk kifejezetten szoros volt, elsőre kicsit szenvedtem is velük. Anyagminőségben sem hoznak semmi extra érzetet, inkább funkcionális darabok, mint sem kényelmes vagy prémium tippek. A KZ Castor Pro sötét változata egy visszafogott és teljesen fekete dizájnt kapott, ami első ránézésre kifejezetten letisztult hatást kelt. A fülház formája a klasszikus KZ vonalat követi, enyhén szögletes kialakítású, ami nem próbál túl ékszer jellegű lenni, inkább a funkciót helyezi majd előtérbe. Az oldalsó részen folyóírásos Castor Pro felirat fut végig, ami egy kis vizuális törést ad a sötét, egységes felületnek. A ház fala áttetsző, így közelről betekintést enged a belső szerkezetbe is. Összességében egy egyszerű, de kissé tekes megjelenésű IM-ről van szó, ami inkább a funkcionalitásra, mintsem a prémium külsőre megy rá. A Castor fülházán mindkét oldalán találunk 4 apró kapcsolót, amelyekkel a hangzás karaktere finoman állítható. Ezeket egy kis tű segítségével lehet átbillenteni, amit a dobozba mellékelnek a használati útmutatóval együtt. Ez a kapcsolós megoldás nem teljesen egyedülálló a piacon, de a KZ-nál kifejezetten gyakran visszatérő elem. Gyakorlatilag egy egyszerű hardveres hangolást kapunk vele, amivel pár alap hangkarakter között tudunk váltani, így egyfajta minimál EQ-ként működik a fülhallgatón. Hangzásba a Castor Pro Bass egy tipikus V-karaktert hoz, ahol a mélyek és a magasak kapnak nagyobb hangsúlyt. Zenei téren szerintem egy szórakoztató, energikus hangzásról van szó, ami árérték arányban nagyon erős. Ugyanakkor én egy kicsit többet vártam a mélytől, főleg a bass elnevezés miatt. Nem rossz, sőt abszolút rendben van, de nem az a túltolt, masszív basszus, amit a név alapján elsőre gondolna az ember. Ettől függetlenül az árát nézve egy teljesen vállalható és jól szóló IM-ről beszélünk.
Játék alatt a Castor Pro teljesítménye inkább a korrekt kategóriát hozza. A térérzet nem túl széles, inkább egy intimebb fejkezeli prezentációról beszélünk, viszont az irányok elkülönítése alapvetően jól működik. A lépéshangok és az apróbb részletek tisztán kijönnek, így kompetitív játékra bőven használható, de nem az a kifejezetten FPS-re hangolt ilyen. Az említett kapcsolókkal viszont itt is érdemes kísérletezni, mert megfelelő beállítással a lépéshangok és a fontos játékbeli hangok még hangsúlyosabbá tehetők. A Castor Pro-t én az AliExpressről rendeltem kb. 6300 forintos áron. Bár a termék minősége helyenként inkább átlagos, az elvitathatatlan, hogy hangzásban jóval többet nyújt, mint amennyibe kerül. Egy tipikus belépőszintű IM-ről van szó, ami nem a prémium anyag használatával vagy extráival akar kitűnni, hanem azzal, hogy ennyi pénzért egy teljesen vállalható, élvezhető hangot ad. Tökéletes választás lehet annak, aki most szeretne belekóstolni az IM-ek világába, vagy csak egy olcsó, de használható fülest keres. A Tangzu IM-je már egy jóval nagyobb és elegánsabb dobozban érkezik, a külső borításon egy látványos vörös dominanciájú illusztráció található. A vékony külső borítást lehúzva egy masszív sötét kartondobozhoz jutunk, amelyen fekete felirat olvasható, vörös oroszlán. A doboz felnyitásakor a már ismerős illusztráció jelenik meg egy törlőkendőn is. A kendő alatt pedig már a teljes tartalom vár, a két IM kagyló, egy kisméretű mágneses zárral ellátott hordozótáska, egy kábel, valamint két különböző szett gumiharang, összesen 6 pár különböző méretekben. A fonott kábel itt már egyértelműen minőségibb hatást kelt, mint amit a KZ-nél láttunk. Bordó színt kapott, ami jól illik az IM dizájnjához, és összességében sokkal rendezettebb, prémiumabb érzetet kelt. Ennél a változatnál is található mikrofon, mivel én ezt a kivitelt rendeltem. A csatlakozó itt egy hagyományos, egyenes, 3,5 mm-es jack, de USB-C végződéssel is elérhető ez az IM, ha valaki inkább azt preferálja. Most itt a Red Lion-nak a hangját halljátok, egész pontosan a mikrofonét. Nem tudom, hogy milyen lesz, az elvárásaim itt sincsenek az egekbe, de gondolom én egy alapszintű kommunikációra alkalmas lesz ez a mikrofon is, tehát telefonálásra, ne legyen Isten, játékba egyszerűbb kommunikációt lebonyolítani, ezzel is le lehet majd. Szóval ez volt a Tangzu termékének a mikrofonja. Itt két külön gumiharang-szettet kapunk, az egyik a Tang Sangchai, elnézést, ha nem jól mondtam, ami gyakorlatilag a gyári alapcsomag, a másik pedig a Sonic gumiharang-szett lesz. Mindkettőből 3 méretpár található, tehát összesen 6 pár gumiharangot kapunk. A kialakításuk viszont eltér egymástól, és nem csak méretben. A Sangchai inkább egy kiegyensúlyozott, referenciához közelebbi hangképet ad, míg a Sonic tipjei kicsit ráerősít a mélyre és egy fanabb, basszusorientált karaktert hoz majd. Összességében mindkettő minőségérzetre is egy szinttel a KZ fölött van, kényelmesebbek, puhábbak, és az is jól látszik, hogy itt már komolyabban vették ezt a részt is. A Tangzu Vanner SG2 Red Lion Edition már ránézésre is egy sokkal díszesebb, karakteresebb fülházat kapott, mint az előző KZ-IM. A vörös színvilág dominál, ami ehhez a Red Lion kiadáshoz kapcsolódik, és már a megjelenés is egy kicsit erősebb, agresszívebb hangulatot sugall. A fülház oldalán egy kiemelkedő oroszlánfej díszítés található, ami nem egy sima gravírozás, hanem fizikailag is kidomborodik a felületről. Összességében egy sokkal művészibb megjelenésű IM-ről van szó, ami nem csak egy egyszerű eszköz benyomását kelti, hanem inkább egy tematikus, karakteres darabnak érződik. Hangzás terén a Red Lion egy inkább kiegyensúlyozott, vokálközpontú hangképet hoz. Bár elvileg ez is a basszusorientáltabb verzió, a mélyek inkább kontrolláltak és feszesek, nem ez a túltolt, dübörgő karakter. A középtartomány viszont nagyon erős, a vokálok tiszták, előretoltak és kifejezetten természetesek. A magasak ehhez képest visszafogottabbak és simábbak, ami hosszabb távon jól hallgatható hangképet eredményez. Összességében ez inkább egy nyugodtabb, természetesebb hangolású IM lesz. Játék alatt, főleg Counter-Strike 2-ben a Vanner SG2 inkább egy használható, mintsem kifejezetten gamingre hangolt IM lesz. A térérzet nem túl széles, inkább egy intimebb, fejközeli prezentációt kapunk itt is, viszont az irányok elkülönítése alapvetően stabil lett. A lépéshangok és az apró hanginformációk jól kijönnek a kiemelt középtartomány miatt, így kompetitív játékra abszolút használható, de nem az a fajta IM, ami igazán 3D-s, térben jól elkülönülő hangképet ad. Erre én még mindig jobbnak tartom a múltkor megnézett SimGOT IM-eket.
A csomagolás és az extrák tekintetében szerintem nem lehet kérdéses, a Tangzu nyert, jóval többet kapunk ott a pénzünkért. Viszont az elmondható mind a két IM-ről, hogy árérték arányba nagyon jól teljesítenek, ezt a hangzást, amit ez a két IM biztosít, fejhallgató esetében jóval több pénzért lehetne megvásárolni. Azt mondhatom, hogy aki a kicsit dinamikusabb, energikusabb hangzást szereti, az válassza a Castor Pro-t, aki a letisztultabb, természetesebb hangzást szereti, az pedig válassza a Red Lion-t. Játék szempontjából én viszont mindenkit a legutóbbi videóban bemutatott ATK, illetve SIMGOT IM-ek felé terelnék, ott lényegesen nagyobb térérzetet és pontosabb hangleképzést kapunk, szóval elmondható erről a mai két IM-ről, hogy zenére nagyon jók, játékra inkább csak átlagosak. A két IM közül a KZ-nek a megoldását félreteszem az évvégi sorsoláshoz, szóval karácsony környékén újból láthatjátok majd. Viszont a Tangzu Red Lion-t úgy döntöttem, hogy megtartom egy olyan munkába járós IM-nek, mert hogyha netán elhagynám, ami néha nálam megtörténik, akkor se fog úgymond anyagilag földhöz vágni. Köszönöm, hogy megnézted ezt a videót, ha tetszett, nyomj rá egy lájkot, találkozunk legközelebb is, sziasztok!